Szia Peti, hova mész? Szia Móni, hát veled együtt megyek, ugye? Most Debrecenbe megyünk, és Nyíregyházára, oda több helyre is megyünk, franchise partnerhez is megyünk, üldözőrendszer telepítőkhöz is, illetve találkozunk egy még titkos személlyel, akivel úgy vélem, hogy jó megállapodást fogunk talán kötni további franchise üzletek nyitásáról. Izgalmas. Nagyon Indulunk. rendben.